Határesetek című kiállításon járunk, aminek a német címe az, hogy Grenzfälle, és mind a két nyelven van egy ilyen kis ironikus adalék. 5 művészt hívtam meg erre a kiállításra, 5 művészeti pozíció, 5 művészeti médium az, ami találkozik az Osztrák Kulturális Fórum kiállítóterében. Ezeket általában is nehéz egybegyúrni, és nem is szándéka az embernek, hogy egy tökéletes, harmonikus egész álljon a kiállítás össze. Az 5 művészről annyit kell tudni általános értelemben, hogy mindannyian fiatalabbak annál, hogy sem felnőtt fejjel átélték volna a 30 évvel ezelőtti eseményeket. A reflexiójuk tehát egy kicsit a későbbi generáció reflexiójé, és ahogy mondottam, különböző médiumokban dolgoznak. Egy nagyon ígéretes és nagyon izgalmas animációs dokumentumfilmmel fog jelentkezni majd néhány év múlva Csáky László. Ennek egy első részletét tudjuk megnézni itt a kiállításon, ami a 89-es események és a 90-es éveknek egy szimbolikus, sokak életét megváltoztató és nagyon tünetértékű eseményét meséli el, ez pedig nem más, mint a vonatjegyhamisítások története, ami akkoriban a szabadságvággyal, az utazási kedvvel, azzal az eufóriával is összefüggött, ami a 89-es történések, a 89-es fordulat után jellemezte az országot. És a dokumentációs, animációs forma, ez egy különleges dolog, Csáky László ennek az egyik mestere. Van egy festőnk, Horváth Orsi, aki nem pusztán a Magyar Képzőművészeti Egyetem festészeti vonalán vagy szakán végzett, hanem utána még Lipcsében tulajdonképpen az európai értelemben a figuratív festők Mekkájában tanult, és tőle különlegesen atmoszférikus, színes emlékképeket, Balatonfestményeket szedtünk össze. Az itteni festménykiállítás, vagy a festményeknek az izgalmassága az, hogy a falra is ráterjeszkednek, hogy nem pusztán felület és háttér egyértelműsége, hanem a kettő egybecsúszik, tehát hogy tulajdonképpen festmény installációkról van szó, amik megint egy kicsit felidézik azt az állapotot, ami a 90-es években jött el a magyar képzőművészetben, vagyis hogy hirtelen kinyílt a világ médium tudatosság és médiális sokféleség tekintetében is. Ahol most állok, egy hagyományos fotósorozat előtt, Péter Ildikó Határok című munkája 2013-ból. Van egy másik sorozata, 2015-ben újra hozzányúlt ehhez a témához. Ugye a határok egyszerre borzasztóan vonzó és nagyon nehezen megfogható téma. Ezeken a képeken tulajdonképpen semmi nem történik, hiszen a senki földjén, a határzónákban egészen pontosan a Magyarországot körülölelő határvonalon vagyunk, ahol a természet legkisebb nyomait is az emberi beavatkozás nyomaiként azonosíthatjuk. Úgyhogy ez a finom és meditatív munka egyébként kiegészül egy hanginstallációval, amit fejhallgatón lehet itt mellettünk meghallgatni. A második sorozat, a 2015-ös, jóval zajosabb, jóval hangosabb, jóval eseménydúsabb fotósorozat pedig tévén vetítve látható. A következő művész, akivel mindenképpen érdemes foglalkoznunk, és itt a kiállítás összefüggésében is izgalmas, az Marko Rodić, akinek egy speciális, erre a kiállításra készülő installációját mutatjuk be, aminek az a címe, hogy Tautológia, és tulajdonképpen a rendszerváltás címükben is hordozó kötetek vannak műtárgyként becsomagolva, egy helyspecifikus installációról van szó, ahol a rendszerváltás, a könyvkultúra válsága, egyáltalán az olvasás kultúrájának az eliminálódása is értelmezési horizontként felrajzolódhat. Másrészt pedig nagyon izgalmas az, hogy az összes kiállított művet valahogy összeköti az írás és felülírás, ugye a hamisított vonatjegyek esetében ez egyértelmű, a kitörlés gesztusa és metaforája, ami pedig a történelmi emlékezetnek egy szép pár darabja ebben az értelemben. A Cvaintov nevet viselő Gráci művészduó a kiállító művész, akiknek szintén egy nagy formátumú, helyspecifikus installációja szerepel itt a tárlatban.
tárlaton, aminek pedig az a címe, hogy konstitúció, ami egyszerre jelent az építést és az alkotmányozás kérdését. Közvetlenül a 89-es vagy a fordulat eseményeire vonatkoztatjuk magát a művet, akkor nyilván az irat megsemmisítés egy egész szép metaforikája játszódik le előttünk, de nem csupán az. Én akkor itt nézegettem egy kiöltött nyelvet is láttam benne. Egyébként a politikai mondanivaló itt egy esztétikai mondanivalóval csomagolódik egyben. Ez az összhatása ennek a tárlatnak, ami egyfajta visszaemlékezés a 30 évvel ezelőtti eseményekre, vagy egyfajta mai reflexió erre a fordulatra.